kimegyek a liberálra. De vigyázzunk ezekre is, jó? Hol megy föl? Hol mennek föl ezek? Tudod, ott megálltak nagyon a ilyeink. Hihetetlen, hogy élesebb hajó, meg ilyen Semmi, semmi. meg. Ez hihetetlen. Mondjuk ezért nem szabad oda menni, mert ezek hülye szerencsét. Egy percet. Menjünk mögéjük, mert tényleg nehogy gáz legyen. De most ezek nem fognak tudni besorolni, mindig erre fog eljönni. De ezen a soron már nem megyek át. Nem, arra kerüljük aztán... el. Nem, arra. Nem jó, arra nem lehet. Ordítanak is keményen. Menj följebb. Igen, hát így. Trump, öreg. Taps is elhajlandó, hát persze. De mi? Hogy bemennek, megyünk. Úristen, ne csinálják ezt. Recsi, valami volt, nem? De mit tudnak is vele egy idegrendszerre hülye, vagy ott én belemennék. Ez itt De, de gyakorlatilag. tényleg ilyen hajók, ilyen, nézd meg, az ott mit csinál? Ott figyelj meg, mi a halál. De ott állsz szélbe, miközben, na mindegy. Átfordulós teljesen volt. Az okos. Nem. De ez a cikk ezzel, hogy... Ilyenkor mindig az is eszembe, amikor életemben először rajzoltam kormányos képkalózva, hogy micsoda szédült állapotban volt, azt se tudtam, hogy mi megy. Figyeld, azért. Úristen. Te neked behúzni? Figyeld.